Sziasztok! Hétfő van, és a mai ebéd rakott karfiol, bár a héten nem terveztem karfiolt, mert a múlt héten már azt hiszem ettünk kétszer, de tegnap el voltunk a Lidlbe, és nagyon jó árba volt, ugyanis darabja volt 1000 forint, és elég nagy fejek voltak. Le is mértem, 2,5 kilós volt, amit megvettem, úgyhogy ezt nem lehetett otthagyni, tehát rakott karfiolt csináltam ma. Ahogy mostanában szoktam, a rakott dolgokat karfiol, darált hús rizs nélkül, és görögjoghurt, és egy picit sajttal megszórva, és persze kis tányéron. A bacsim egy kevés saláta, van benne vörös káposzta, fehér káposzta, zöld hagyma, retek, főtt tojás és joghurt, ennyi. Ez a vacsi. Ma kedd van, és mustáros tarját fogok sütni, sült zöldbabbal. Csináltam egy ilyen mustáros pálcot a tarjának, ebbe van a joghurt, mustár, só, bors és kevés oliva, illetve a húst egy kicsit megsóztam azért, és így pácoltam be, és így fogom majd megsütni. Elkészült az ebéd, mustáros tarja és sült zöldbab. Most a zöldbagot újra gondoltam, ugyanis én úgy szoktam csinálni, hogy a lilahagymát kicsit megsütöm, olívaolajam, megsózom, hozzáadom a zöldbabot, amit valamikor megfőzök, valamikor nem, ma nem főztem meg, ma csak hagytam, hogy kiolvadjon, és só, bors és szezámolajat szoktam hozzátenni. Na most, mikor beletettem a zöldbabot, akkor elkezdtem gondolkodni, hogy annyira éreztem a juturónak az ízét a számba, ugyanis van itthon egy kis jutúrom, és hogy éreztem, hogy ki kellene próbálni, hogy a szezámok helyett ezt a juturót beletenni. És ezt meg is tettem, beletettem, és nagyon finom lett a zöldbab így is, úgyhogy legközelebb is így fogom csinálni juturóval. Vacsorára ezt a maradék rakott karfiolt fogom megenni. Szerda van, a mai ebéd tojásos virsi saláta, csicseri borsó fasírttal. A fasírt úgy készült, hogy egy fej lilahagymát, 3 geresz fokhagymát aprítógépen leaprítottam, egy üveg csicseri borsót leszűrtem, kicsit átmostam, szintén leaprítottam, adtam hozzá egy tojást, só, bors, egy kevés mustár, összekevertem, és megpróbáltam golyókat formálni. Hát nem sok sikerrel, mutatom, hogy ilyenek lettek, de az íze viszont nagyon finom lett, nekem nagyon ízlik, ja, és kevés olajon megsütöttem. Kicsit nehéz volt megfordítani, meg kiszedni, de már amikor kiült, akkor összeállt, akkor már egész jó volt, már nem esett szét. A saláta pedig úgy készült, hogy joghurt, a Lidlbe lehet venni cheddar sajtos virslit, nagyon finom, nagyon jó íze van. Azt lesütöttem, 3 darabot, 3 főtt tojás, egy lilahagyma, só, bors és a joghurt, ennyi. Ma csütörtök van, a mai ebéd vajonsütött kakukkfüves csirkemell, zöldborsópüré és sült répa. A csirkemellet sóztam, borsoztam, és vajon megsütöttem, illetve a vajhoz adtam még 3 szál kakukkfüvet. A zöldborsópüré pedig úgy készült, hogy megfőztem a zöldborsót, leszűrtem, a főzőléből tettem félre egy keveset, beletettem a turmixba, adtam hozzá vajat, sót, borsót, és a főzőléből tettem még bele, illetve citromlevet összeturmixoltam, és nagyon finom lett. Én még soha nem csináltam zöldborsópürét, és nagyon bánom, hogy eddig miért nem csináltam, mert finom, nagyon finom az íze, komolyan. A répát jól megmostam, meglocsoltam olívaolajjal, sóztam, borsoztam, tettem rá egy kevés fokhagymát is, bár mondjuk azt nem éreztem rajta, és 180 fokon megsütöttem. Az is nagyon finom lett. És még sütöttem ilyen mangós túrósat, már az előző videómban elmondtam, hogy hogy készül, de most elmondom még egyszer, hát ha valaki nem látta. A férjem rendelt ilyen szárított mangót, ezzel az a probléma, hogy ez annyira száraz, hogy elrágni szinte lehetetlen, és a mangó is sem érződik annyira rajta. És mi azt szoktuk csinálni vele, hogy beáztatjuk langyos vízbe, jól megszívja magát, megpuhul, könnyű rágni is, és sokkal jobban érződik az íz is, a mangó íz. Tehát beáztattam, leszűrtem, aprítógépen leaprítottam, egy tálba tettem túrót, hozzáadtam a aprított mangót,
Vettünk ilyen cukorhelyettesítőt, ebből adtam hozzá, és 2 tojássárgáját, ezt így összekevertem, aztán a 2 tojásfehérjét kemény habbá vertem, hozzákevertem azt is, és hát most úgy csináltam, hogy betettem zacskóba, és zacskóba nyomtam ki, azért lettek ilyenek, de egyébként finomnak finom. Ma péntek van, és békönös, brokkolis, tejszínes csirke készült zellerpürével. A békönt félig megsütöttem, hozzáadtam egy fél lilahagymát apróra vágva, pár percig még így is sütöttem, hozzáadtam a csirke mellett, fehéredésig pirítottam, sóztam, borsoztam, aztán hozzáadtam a brokkolit, amit előtte enyhén sós vízbe megfőztem, és felöntöttem tejszínnel, és pár percig még főztem, és elkészült. A zellert megpucoltam, apró kockára vágtam, megfőztem, enyhén sós vízbe, leszűrtem, beletettem a turmixba, adtam hozzá kevés vajat, tejet, só, bors és 2 geresz fokhagymát, és összeturmixoltam. És nagyon finom lett. Szombat van, a mai ebéd aszalt szilvás csirkeszárny, sütőtökpüré, és mivel a püré nagyon édes lett, így készítettem hozzá zöldhagymás mártást. Az aszalt szilvát pár percig főztem fahéjas vízbe, a szárnyakat sóztam, borsoztam, kicsi olívaolajjal meglocsoltam, és aztán az aszalt szilvát betöltöttem a bőre alá, és így sütöttem 180 fokon. A sütőtököt 200 fokon megsütöttem, megvártam, míg kihűl, kiszedtem a héjából, betettem a turmixba, kevés sót adtam hozzá, fahéjat, szerecsendió, és összeturmixoltam. A zöldhagymát karikára vágtam, kevés vajon megfonnyasztottam, levettem a tűzhelyről, adtam hozzá görög joghurtot, só, bors, citromlé, és összekevertem. Mivel tegnapról megvárott ez a sütőtökpüré, gondoltam, csinálok egy sütit, úgyhogy egy csomag zapkekszet most aprítógépen leaprítok, és aztán majd összekeverem. Adtam hozzá egy kevés vajat, és most összekeverem a sütőtökpürével. Betettem a hűtőbe, hogy kicsit összeálljon, és most golyókat formálok, és kakaóba megforgatom. Elkészült a sütőtökös golyó, nagyon finom lett, próbáljátok ki, tényleg isteni finom. Mai ebéd rakott kell, természetesen rizs nélkül és görög joghurttal.